Na? Martin? De ne tolass! Gyere! Ügyesen! Gyere! Mit szeretnél ott? Valami kavics van. Valami fontos kavics. Nem bírja fölvenni. Szállj le a motorra akkor! Le lehet ám arról szállni, hallod? Vigyázz, lemész az útról. Hopp, most esik el, igen, gondoltam. Ott nincs csalán. Ja, ott már van. Aha. Gyere csak vissza ide ki az útra. Na, fel tudsz rá szállni, mint a nagyfiúk? Vagy segítsek? Ó, hát ügyes ez a Martin. Segítek, jó? Add ide a kezed, így. Add ide a kezed. Az egyiket fogd meg. Fogd meg. Egyik kézzel, fogd meg a kormányt. Úgy. Na gyere! Domb tetején egy De Martin már életében gyakorlatilag másodszor motorozik. Ugye? milyen tehetséges. Nagyon ügyes. Motoros gyerek. Nagyon ügyes ez a gyerek. De az utat figyeld, Martin, ne az út szélén a kavicsokat. Különben el fogsz esni. Itt-ott. Gyere. Ugye nagy dombon, csak úgy kepesz felfele, Martin. Na, most nem tudta fel. Hova mész? Ezt Hopp, elgújdasz? Jajjaj. Menjél, keresd meg a kavicsolat. Hova? Gyere vissza! Martin! Gyere vissza!